több mint 500 diák látogatott el a Miskolci Egyetemen rendezett vegyipari pályaorientációs napra azért, hogy az egyetemi képzéssel, a továbbtanulási lehetőségekkel, a régió nagy vegyipari vállalataival is megismerkedjen. A nagyító stábja is ott volt a nagyszabású rendezvényen. Ha valaki pályaválasztás előtt áll, akkor milyen lehetőségei vannak a vegyipari szakmában? A vegyipar az egy nagyon színes iparág, és ugye itt vagyunk most a Miskolci Egyetemen, egy pályaorientációs rendezvény zajlott éppen. Azt tudom mondani, hogy mindenkinek az jut eszébe, hogy vegyészmérnök. A vegyészmérnök az a legtöbbet elhangzott szó a mai nap folyamán, tehát leginkább rájuk van szükségünk, illetve vegyésztechnikusokra, ugye ez egy középfokú végzettséget igénylő szakma, de a vegyiparban mindent megtalálható: a közgazdász, jogász, gépészmérnök, vegyipari gépészmérnök, a biztonságtechnikai mérnökök, a környezetmérnökök. Én azt gondolom, hogy akinek egy kicsit is a fenntarthatóság, illetve a körülöttünk lévő kémia, ami mindenütt ott van, és ez a szlogánunk is, hogy közelebb, mint hinnéd, fontos, akkor az választom bármilyen szakmát, a vegyiparban biztos, hogy helyét fog állni, és megfelelő karrier lehetőséget fog találni. Hogyan lehet a pályakezdő fiatalok számára igazán vonzóvá tenni a vegyipar különböző területeit? Hát legelőször is, ha megmutatjuk nekik, hogy mit jelent egy-egy szakmában dolgozni. Maga ez a rendezvény is arról szól, hogy minden olyan tevékenységet, ami a vegyiparban előfordulhat, azt megmutatjuk a gyerekeknek, és igyekszünk még abban a korban megmutatni, amikor még utána tudnak nézni. Kémia az egy nehéz szakma, azt nehéz megtanulni, mert kicsit száraz, de én azt hiszem, hogy olyan tudást szerez a kémikus, ami nagyon ritka és egyedi. A vegyiparban nagyon sokrétű munka fordul elő. Tehát számítástechnika, villamos, gépész, műszeres, még az üvegfújás is előfordulhat, amikor lombikokat képeznek, nagyon ritkán fordul elő, de azért van. Tehát olyan széles körben mozognak, talán a cipészet nem, de igazán még előfordulhat az is. Egy végzett vegyészmérnök hol és milyen módon tud elhelyezkedni? Körülbelül 5-600-an végeznek Magyarországon vegyészmérnökként, nagyjából egy olyan 7-800 vegyészmérnökre van folyamatosan igény. Szinte ők döntik el, hogy hol szeretnének elhelyezkedni. A Borsod-Chem, illetve a MOL Petrolkémia azért támogatja a mi képzéseinket, mert nagyon nehéz mondjuk Budapestről vagy Veszprémből visszacsábítani azokat a diákokat, akik ott végeznek. Úgyhogy ez a mi előnyünk, hogy helyben vagyunk. És ez mindenképpen akár egy egész életpálya lehet, ha valaki ezt a vegyészmérnöki szakmát választja? Én nem vegyészmérnök vagyok, én vegyész. A viccet nem fogom elsütni a villamos és villamosmérnökkel kapcsolatban, hogy mi a különbség közöttünk. Alapvetően én ezt 14 éves koromban eldöntöttem, hogy én a kémiával akarok foglalkozni, én azóta ezzel foglalkozom, és úgy tűnik még mindig érdekes. Milyen indokok szólnak amellett, hogy egy pályakezdő fiatal a vegyipart válassza? Azért, mert ebben minden benne van. És azt látjuk, hogy a mostani generációnak, az itt ülő fiataloknak az a fontos, hogy folyamatosan le legyenek kötve, folyamatosan érdekes dolgokkal foglalkozhassanak, és hogy csillogó szempárral jöjjenek be, és menjenek haza a nap végén, akár az iskolába, akár később a munkahelyre. Ha valaki elkezdi a tanulmányait a vegyiparban, akkor milyen jövő áll előtte, milyen perspektívák állnak előtte? A karrier az a vegyiparban nagyon széles spektrumon mozog. Itt akár már a szakképzést követően el tud helyezkedni rendszerkezelői munkakörben, vagy akár laboránsként is tud dolgozni. Későbbiekben, hogyha egyetemre jön, és számunkra releváns szakon folytat tanulmányokat, mint vegyészmérnök, vagy például vegyipari gépészmérnök szakokon, akkor a későbbiekben ezen végzettségekkel el fog tudni nálunk helyezkedni. Mi kell ahhoz, hogy valaki hosszú ideig ezen a pályán maradjon? Ehhez elmesélnék egy rövid anekdotát. A mester odalép a tanoncaihoz, odalép az első tanonchoz, aki éppen követőr, megkérdezi: te mit csinálsz? Nagy kövekből kis köveket. Odalép a második tanonchoz, és te mit csinálsz? Én betevőt keresek a családomnak. És odalép a harmadikhoz, és te mit csinálsz? Székesegyházat építek. Mi úgy látjuk, hogy ez a fajta lelkesedés minden egyes munkafolyamatnál, hogyha megmarad itt a fiatalokban, akkor hosszú távon elköteleződnek, és minden nap örömmel fog tudni bejönni, és a vegyiparban fog tudni dolgozni, akár nyugdíjas koráig is.